Megyünk is tovább. Skype-on fogjuk kapcsolni, és bízunk benne, hogy a technika tökéletesen működik. Jávor Benedeket, a főváros brüsszeli képviseletének vezetőjét, Párbeszéd részére. Jó reggelt kívánok, köszönjük szépen, hogy elfogadta a meghívásunkat. Képben látjuk, jó, és most már érzékelem, hogy hangban is hallhatjuk Önt. 2500 milliárd forintról beszélünk, ugye, Jávor úr, hogyha jól olvastuk. Ez a... Nagyjából nyilván az euró árfolyamtól is függően, de az uniós helyreállítási alap Magyarországra jutó forrásai valahol 2500-3000 milliárd forint körül vannak. Nagyon szépen köszönöm, hogy akkor ezt mindjárt az elején tisztáztuk. Nagy összegről van szó, egy laikus választópolgár, bár azt mondhatnám, hogy még én sem nagyon tudnám azt elmondani, hogy mondjuk 2500 milliárd forintot hogy lehet elkölteni, el lehet költeni sok-sok év alatt. Kell-e most attól tartanunk, ez lenne az első kérdésem, hogy ezt a pénzt mire költik el? Ennek a pénznek a célja az unió eredeti szándéka szerint az, hogy a koronavírus járvány okozta gazdasági visszaesés után a tagállamok gazdaságai gyorsan talpra álljanak, és helyrehozzák azokat a gazdasági és társadalmi károkat, amelyeket a járvány okozott. Mondjon néhány példát, Jávor úr, hogy körülbelül itt milyen területekre kell, vagy lehet ezt a forrást költeni? A célja az uniónak az, hogy ne csak simán a járvány előtti gazdaságot építsük vissza, hanem tekintsünk előre, és egy fenntartható, a klímaváltozással szemben aktívan fellépni képes, és szociálisan is igazságos európai gazdaság épüljön. Ennek megfelelőek a prioritásai a programnak, tehát lehet például széndioxid kibocsátás csökkentő programokra, munkahelyteremtő programokra, infrastruktúra fejlesztése, egészségügyi intézmények fejlesztése. Tehát nagyon rugalmas az egész mechanizmus. Alapvetően a tagállamok kell, hogy a unió által megszabott prioritásokon belül megszabják, hogy milyen projektekre óhajtják fordítani ezeket az összegeket, és erről egy tervet be kell nyújtaniuk az Európai Bizottságnak, hogy hogy fog kinézni ennek a pénznek a felhasználása az adott tagállamban. Nagyon szépen köszönöm. Játszunk el a gondolattal, ez a 2500 milliárd forint, ez egy részlet, vagy egy összegben, vagy mindig a különböző projekteknek megfelelően több részletben érkezik meg Magyarországra, és hogyha igen, hova, miért is kérdezem ezt? Ugye ezek azok a pénzek, amelyeket ugye az önkormányzatok közreműködésével kell, vagy kellene elkölteni? Már a tervezésbe be kellene vonni az önkormányzatokat, részben egyébként éppen a mi elmúlt egy évi lobbizásunk eredményeképpen a helyreállítási alapra vonatkozó szabályozásban nagyon erős kötelezettségek épültek be a önkormányzatok helyi és regionális önkormányzatok bevonására már a korai tervezési fázisból, és aztán valóban a pénzek elköltése során is, miután a járványnak mind az egészségügyi, mind a gazdasági következményei elsősorban az önkormányzatok szintjén jelentek meg, és ők az első vonalban, az önkormányzatok harcolnak ezekkel a következményekkel, ezért minél inkább az ő prioritásaik mentén az ottani célokat, projekteket támogatva kell ezeket a pénzeket kifizetni. Mindez Magyarországon sajnos eléggé visszafogottan valósul meg. A kormány az első tervezetét ennek a helyreállítási tervnek úgy nyújtotta be Brüsszelben, hogy semmiféle konzultációt nem folytatott, azóta pedig egy 13 oldalas teljesen üres és az általánosságok szintjén mozgó kivonatot hozott csak nyilvánosságra. Kimondhatjuk, hogy gyakorlatilag nem folyik érdemi egyeztetés erről a tervről Magyarországon az önkormányzatokkal, miközben áprilisig a végleges tervet be kell nyújtani az Európai Bizottságnak. Nagyon kevés az idő ahhoz, hogy az önkormányzatok véleményét, prioritásait, szempontjait be tudják építeni ebbe a tervbe, ennélkül pedig előfordulhat, hogy a bizottság nem fogadja el, nem hagyja jóvá a magyar nemzeti helyreállítási tervet. Én azért feltételezem, Jávor úr, hogy ön, ha már ugye Budapestet képviseli, akkor rengeteg észrevételt, véleményt, vagy esetleg konkrét javaslatokat kap Brüsszelben, nem tudom, de ezt majd el fogja mondani. Miért is vezetem a kérdésemet így fel? Azért, mert ugye többek közt ugye arról is lehetett olvasni, hogy Karácsony Gergely Budapest főpolgármestere levelet írt Orbán Viktornak, és hogy ez megkéri arra, hogy a kormány ne kövesse el megint azt a hibát, kicsit most puskázok ebből a levélből, hogy az uniós támogatásokról újra politikai alapon csak a kormánypárti polgármesterekkel egyeztet. Nos, tehát voltak-e ilyen jellegű, ilyen típusú észrevételek, levelek, amiket ön kapott?
A helyreállítási tervet mi nem ismerjük, ezt a kormányzat nem juttatta el sem Budapestnek, sem körbekérdeztük a jelentős ellenzéki vezetésű nagyvárosoknak, sem a legnagyobb önkormányzati szövetségeknek, így a Magyar Önkormányzatok Szövetségének, vagy a Települési Önkormányzatok Országos Szövetségének nem jutatta el a tervet. Ezt az előbb már említett, teljesen üres 13 oldalas összefoglalót ajánlgatják konzultációra. Most várjon, nem csak ahogy mondja, hogy 13 oldalas üres, most akkor teljesen üres, és be van sorszámozva, vagy az önök számára tartalmilag üres pályázatról van szó? Tehát teljesen átlános. Lényegében, ami az uniós szabályozásban ilyen nagy irányok vannak, az van átültetve ebbe a 13 oldalas dokumentumba, de egyetlen szám, egyetlen összeg nincsen benne. Tehát, hogy ténylegesen hogyan kívánja a kormány elosztani a pénzt, milyen programokra, mekkora összeget szánnak, milyen projekteket támogatnának, erről semmit nem tudunk meg ebből a dokumentumból. Ennélkül pedig nagyon nehéz véleményezni, hiszen nem tudjuk elmondani, hogy rendben, ezzel egyetértünk, legyen épületenergetikai program ilyen és ilyen keretösszeggel, ez Budapest számára is prioritás. Ezzel szemben mi azt szeretnénk, hogy mondjuk a közlekedési fejlesztéseknél a pesti fonódó villamos finanszírozása az kerüljön be ebbe a tervbe. Ezen a szinten kéne folynia az egyeztetéseknek, de ilyen szinten nem tudunk egyeztetni a kormánnyal, egyrészt mert nem kérdeznek minket, másrészt meg azért, mert ez az összefoglaló, amit nyilvánosságra hoztak, ez nem tartalmaz ilyen felbontásban projekteket. Hadd kérdezzem akkor viszont azt meg öntől, Jávor úr. A kormány miért lőné saját magát lábon így, ilyen formában, amikor valószínűleg, hogy minden kormánynak erre a helyreállítási alapra azért alapvetően szükség van, 2500 milliárd forint, nem kevés pénz. Ezzel csak arra próbálok célozni, hogy bár április ugye messze van, tehát addig még biztos van idejük arra, hogy nem tudom, egyeztessenek, de elképzelhető forgatókönyv az, hogy ha mondjuk tényleg ennyire rossz és üres ez a pályázat, ahogy ön is fogalmazott, akkor mondjuk a bizottság, az Európai Bizottság ezt a pénzt teljes egészében nem fogja megítélni Magyarország számára? A terv maga nem ennyire üres, ez csak az az összefoglaló, amiről a nyilvános konzultációt a kormány folytatja. A tervennél sokkal részletesebb, egy 200 oldal körüli dokumentumról beszélünk. Ennyit tudunk, azt, hogy mi van benne, azt nem tudjuk, és a kormány arra játszik, hogy megpróbálja elhitetni a bizottsággal, hogy folyik társadalmi konzultáció erről a tervről. A valóságban azonban legalábbis az ellenzéki önkormányzatokat, köztük Budapestet teljes egészében kihagyják ebből az egyeztetésből, így nem tudnak a mi prioritásaink beépülni a tervbe. Amit látunk, az az, hogy a főváros számára fontos projektek, azok a kormány prioritás listáján nem szerepelnek, tehát várhatóan olyan projekteket fognak finanszírozni belőle, amelyek közvetlenül a kormány irányítása alatt vannak, és a fővárosi önkormányzat nem tud beleszólni abba, hogy ez a pénz hogyan, milyen tervekre, milyen beruházásokra kerül kiosztás. Na jó, de a parlament elfogadta, nem? Azt, hogy tulajdonképpen az önkormányzatok bevonásával kell ezeket a pénzeket mondjuk elkölteni, meg meghatározni. Ha a kormánynak a terve jó, de nem egyeztetett az önkormányzatokkal, ettől függetlenül ezzel együtt elmeszelhetnek minket? Tehát lehet, hogy akkor így se fogjuk megkapni ezt a pénzt? Ez is benne van a pakliban, hiszen az egyeztetési kötelezettség ott van, de nekünk nem ez a célunk, hogy késéssel, csúszással induljon el ezeknek a pénzeknek a kifizetése, bár a kormány valóban ezt kockáztatja, hanem az, hogy azonnali hatállyal kezdődjenek meg az érdemi egyeztetések a magyar helyreállítási tervről, annak érdekében, hogy az valóban Magyarország, a magyar gazdaság talpraállását segítse, úgy, hogy a koronavírus járvány elleni küzdelemben az első vonalban harcoló önkormányzatok és a városokban élő magyar állampolgárok részesüljenek ennek a alapnak a forrásaiból, és a gazdaság újraindítását, az elveszett munkahelyeknek a visszaállítását, és a nehéz helyzetben került embereknek a segítését szolgálják ezek a források, ne pedig egy szűk oligarcha körhöz, a ismert módon az Európai Uniós források politikai alapú eltérítésével gyakorlatilag a Fidesz körüli oligarcha kört finanszírozunk újra egy új uniós finanszírozási keretből. Hát megpróbáljuk mi a szerkesztőinkkel azt elérni, hogy azért a kormányzat részéről valakit be tudjunk ide hívni a stúdióba, hogy akkor tisztázzuk, hogy a tervben mi szerepel, mikor kezdődnek az egyeztetések, stb. Köszönjük szépen, a rendelkezésünkre állt.
Én köszönöm a lehetőséget.